Vettünk. Vajon hogy vannak a többiek? Öltözünk fel. Basszus, a cipőt nem tudom levenni erről az állványról. Végre sikerült. Jó van, ezzel visszarakom. Ez a csesztembe. Tartalék jó lesz. Menjünk a többiekhez. Elsőnek megyünk a Csengéhez, aztán megyünk a Kittyhez. Kop, kop. Szia, gyere be! Szia, Csenge. Szia. Megyünk akkor suliba? Igen, csak még gyorsan felöltözök, mert még pijamába vagyok. Jó, addig felköltöm Kittyt. Jó van. Mert a suliba találkozunk. Jó van. Csing-cseng. Gyere be! Szia, Kitty. Szia! Akkor megyünk a suliba, vagy még eszel? Igen, még eszek most sült ki. Oké. Addig mész Csengéhez? Őt már felköltöttem, megyek a suliba, majd ott találkozunk. Oké, szia! Ja. Én látom, ez a kisvárosi mindenes bolt nem eléggé megy jól, nem baj. Még nincs itt a tanár. Ja, de már itt van. Repot. Ja. Szia, Csenge. Megjöttem. Oké. Örülök a fazon. Jó reggelt, gyerekek! Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt, csak elnézést a késéshez. Nem baj. Ma énekórával kezdjük a napot. Nem már. Jó. Az órák után. Na gyerekek, menjetek haza, tudjátok mi a házi. Jó, tudjuk, viszlát. Vége van a nap. Beugrunk a kis pontot. Aha. Jó napot! Jó napot! Jó napot! Jó napot! Mit vegyünk? Nem tudom. Nincs is nálam pénz. Nálatok van valami? Nálam van. Adsz egy kicsit. Hát erre adjak. Tessék, várjam, még adok. Még kevés. Tessék. Szerintetek milyen? Mondjuk adok. Vehetsz magadnak egy ételt, adok 28 aranyat. Jó. Jó ötlet, már folyóban van már a kajám. Vegyél, én is hoztam magammal sültset, és szeretek meg valamit. Én meg 3 malmát, de szerintem az minden. Szerintem vesz sütit. Jó. Egy sütit. A nyilas lányok. Igen, ennyi lesz. Kinek milyen van? Nekem van egy sütim. Várj egy picit. Hát, szóval kinek milyen van? Étel, ital, bármi? Étel. Nekem nincs. Én tényleg itol, kínaitól, mert van nálam. Tessék, itt a 20 arany. Köszönöm. Hát tényleg hoztam magammal vezetek a Csenge, nem akarsz tetni? Jó, de nem hoztam magammal, és nem vettem ki. Ja. Mert Viszlát! Viszlát! az mélyen ott volt. Na. Ja. Akkor mit csináljunk? Nem tudom. Menjünk haza mindenkivel. Megnézem a postádámot, hát itt valamilyen levél, itt egy Én is Valaki elhagyta az almáját, lányok. Tessék? Valaki elhagyta a almáját. Nekem megvan mind a 3. Ja. Nekem is. Na mindegy, akkor ez jó lesz, földön talált alma, majd megmosom. Nézzük a postaládát. Közben én lepakolok. Ó, jött egy levél. Meghívás.
Kedves rekamazon, meghívom önt és két barátját egy éjszakára az lakóautóba, várom önöket. Hát az is van egy ugrásra a lakóautó. Hát jó van. Oké, akkor szerintem a két tag, az a Kitty lesz és a Csenge. Kitty, te kaptál levelet? Intéztem. Igen. Kaptál levelet? Nem. Lányok, kaptam egy Értem. levelet. Kaptál levelet? Aha, Igen, mit kap? meghívás. Mi? Ugye, kedves rekamazon, meghívom önt és két barátját éjszakára a lakóautóba, várom önöket. Ó, és ez a két barátod, mi leszünk? Aha. Ti vagytok a legjobb barátaim. Hát, mondjuk ezt gondoltuk. És mikorra kell menni? Milyen időpontot mondtak Hát, volna? nem írta oda az időpontot. Hát volna, mondjuk reggel van, délután. Délután van inkább. Mhm. 1 óra fele. Ja, nem 3 óra. Itt a lakóautó amúgy, nem tudom, hogy be szabad nézni. Lehet, hogy azért van nyitva az ajtó, hogy már menjünk is be, vagy... Beszéljünk meg egy időpontot szerintem, és holnap esetleg eljöhetnénk reggel. Jó ötlet! Maximum, beszéljünk meg egy időpontot. Van itt valaki? Halló, van? Én majd megkérem a tanács, hogy engedjen el minket. Nincs itt senki, de a villany az égben van. Látom, Nézzétek már, mi van a papírt veszettem. WC-be. Azt írja, hogy itt egy telefonszám. Azt írja, hogy itt. Oké. Na, akkor valaki hívja fel azt Szerintem, Nekem ott nekem nincs itt a telefonom. Nekem sincs. Nekem sincs. Neked itt van? Nekem sincs, de nézzétek, mi van a WC-be. Egy fa. egy nagy fa. Hm? Ötletes. Friss legalább a levegő, nem olyan bűzös, amikor bekakálunk. Na gyertek, mielőtt még rajta kapnak. Igen. Szerintem én fel fogom hívni ma, Jó ötlet. és beszélek fel egy időpontot. Jó. Én pedig rábeszélem a tanács, hogy engedjen el minket. Én is vagyok Jó, veled, Kitty, mert a akkor tanár még elég meg- nehéz beszélni. Jó. Na gyere, Kitty, menjünk. Oké. Én addig felhívom, majd találkozunk. Jó. Remélem elenged. Remélem én is. Tanár úr. Napot tanár néni. Jó napot kívánok. Mit akarnak? Uram jöttek? Nem. Nem. Azt szeretnénk kérdezni, hogy holnap elhívták Rékát és még két barátnőjét, és minket elvinne hány napra? Nem tudom, egy napra, egy éjszakára. De ha Csenge meg tudja vele beszélni, akkor lehet 2 is, vagy 3. Csak az lenne a kérdésünk, hogy elengedne el minket. Hát, ha nem is tudom, gyerekek, holnap tudjátok, dolgozat lesz történelemből, hát jóval elengedlek titeket most az egyszer. Köszönjük szépen! Köszönjük! Yeah! Viszlát! Viszlát! Na vicce! Egy napot nem leszek suliban, és lehet, hogy többet is. Ez az, nem kell tenni, újságban kell a hírt Csengének, azt már felhívta azt az embert. Igen. Jaj. Csenge! Minek csengetni, na? Na. Felhívtam, megbeszéltük vele azt az időpontot, hogy akkor mondta, hogy 2 éjszakára is maradhatunk, de egyre is, és akkor majd elmondjuk neki ott, mert akkor annyi Szuper. úgy fog felkészülni. Akkor szerintem holnap menjünk, és a tanár, hallod, elengedett minket. De jó! És holnap történet dolga. És dogát írtunk. Aha, dogát akkor- írtunk volna a akkor nem baj, történelemből, később de most... Majd megkérdezem a többiektől telefonon, hogy mi volt a kérdés. Jó ötlet. Na, akkor szerintem menjünk lepihenni, vagy nem tudom, én megyek haza. Én összepakolok. Én is. Na, akkor pakoljunk is össze. És akkor majd holnap találkozunk.